A családállítás az egy olyan módszer, aminek a segítségével azokat a mintázatokat rakjuk helyre, amiket generációkon átívelően hordozunk magunkban. És valószínűleg van egy olyan lenyomata az életünkre, ami nagyon sokszor negatív hatású. Családállításon azért dolgozunk, hogy ezeket a láthatatlan mintázatokat, amik bizonyos esetekben destruktívan hatnak az életünkre, kioldjuk. Nagyon sokszor hiába vagyunk a családunknak a része, nem látjuk világosan azt a dinamikát, amiben a családunk működik. Ezek a dinamikák és ezek a hatások mind-mind lenyomatot hagynak az életünkben, formálhatják a személyiségünket. Szerencsére a családállítás módszerével ezek a dolgok letehetőek és javíthatóak. Általában 8-12 fős csoportokkal szoktam dolgozni. Minél színesebb a csoport, annál jobban működik a családállítás. Nagyon sokféle problémával fordulnak hozzám egy családállításon, nagyon széles a spektrum. Azt szoktam mondani, hogy családállításra mindenki jöhet, aki meg tud fogalmazni egy olyan problémát, ami az életére nehezedik, ami gátat szab neki abban, hogy kiteljesedett boldog életet éljen. Az a tapasztalatom, hogy a családállítás hatása elég széles spektrumon mozog. Nagyon sok esetben azonnal elkezd működni és dolgozni, hiszen már ez is felszabadító erejű, hogy az ember látja kívülről, vagy felismeri a családjának azokat a dinamikáit, amit esetleg eddig nem vett észre. Én nagyon hiszek ebben a módszerben, és azt gondolom, hogyha valaki nyitott szívvel tud érkezni egy családállításra, őszintén tud viselkedni, és megengedi magának azt, hogy hátralépjen kettőt, és rálásson arra, amit mutatni akar neki a mező, akkor nem tud úgy távozni senki egy családállításról, hogy ne vigyen belőle haza valamit, ami számára hasznos.